Nekünk az volt a nagyon nagy szerencsénk, hogy akkor a 70-es évek végén, a 80-as években ezek a zenész óriások ott éltek körülöttünk, személyesen ismertük őket, sőt, hát nekem még az is a szerencsém volt, hogy Fodor Sándor Neti nyilván főiskolásként olcsó voltam, mint egy cigánybrácsás, rendszeresen elhúzolt lakodalmakat muzsikálni, ilyen 3 napos lakodalmakat muzsikáltunk Kalotaszegen Csipással is, Netivel is, Árus Ferivel, tehát ezek mind ott voltak, és rengeteget lehetett tőlük tanulni, rengeteget. Később is utána ez a kapcsolat megmaradt, Neti Sanyi bácsival bejártuk Amerikát például, utána, amikor már lehetett, vittem magammal, hogy terjesszük ezt a kultúrát, és megszerettessük minden emberrel. Hiszen ugye az a közös meggyőződés bennünk, hogy ennélkül az emberek lelke lenne szegény. Mint ahogy mi is, azt gondolom, Levente, hogy kevesebbek és szegényebbek lennénk ennél. A világ is szegényebb lenne enélkül, mert ha valamiért érdemes volt élnia már, akkor úgy gondolom, hogy az, hogy mi valamit annak idején elkezdtünk, az első generáció az, és ma látjuk, hogy mivé nőtt, mekkora mozgalommá, és itt is látjuk ezt a rengeteg lelkes fiatalt, akkor az embert jó érzést tölti el. De azért azt néhány dolgot el kell mondani erről a hőskorról, ugye, hogy annak idején nemhogy nem kaptunk pénzt érte a muzsikálásért, hanem nekünk került egy csomó pénzbe szegény diákként, hogy állandóan kimenni hétvégenként a falura, időnként megfizetni a zenészt, hogy még muzsikáljon valamit, ha más nem pálinkát vinni, vagy valami ilyesmit. Úgyhogy hát ezt mi nem a pénzért csináltuk, az egészen biztos, és ezt nem is lehet másképp, csak ekkora lelkesedéssel, amivel mi elindultunk. Azóta, hogy velük találkozhattunk, bennünk élnek, és remélem, hogy át tudjuk adni ennek a szeretetét legalábbis. Nem biztos, hogy nem fogják tudni a fiatalok jobban lejátszani, mint mi, de ennek a szeretetét legalábbis át tudjuk adni a fiataloknak.
Nagysajói zene az szerelem volt első hallásra, és hát nagyon kevés felvételem volt Zoli bácsitól, talán 2 vagy 3 dallamnyi, de annyira megfogott a zenekarnak az elképesztően magas színvonalú összjátéka, az a csúcs kamarazenélés volt, amit a 2 primás, 2 kontrás csinált, és hát azt is rongyosra hallgattam, de nem volt meg a teljes gyűjtés. Aztán később derült ki számomra. Ugye az a szerencsém nem volt, hogy találkozzak velük, hiszen a banda felbomlott. Egyébként is az a furcsaság volt, hogy Kalos Zoli bácsi így Gyimesbe vette föl ezt az egész zenét. Itt dolgoztak a útmunkákon, vagy vasúti munkákon, hangszereket hozták magukkal, és amikor pihentek, muzsikáltak. Zoli bácsi itt tanított, éppen így hallotta meg. Úgyhogy valamilyen furcsa sorszerűség van benne, hogy pont ez így összejött, és szerintem a népzenének az egyik legmagasabb szintje, úgyhogy aztán később Magyarországon sikerült megszerezni a teljes gyűjtést, és akkor életem egyik legfontosabb küldetésének éreztem, hogy ezt meg kell örökíteni, és akkor született meg a Szerelmem Nagysajó nevű CD, amire ma is büszke vagyok, és úgy tudom, hogy elég nagy sikere volt.